Közönség! Imre! Imre! Hol van Imre? Mi ez? Mit mond? Mit mond? Szállj be a kocsiba! Szállj be! Kocsiba! Menj! Mi ez? Menj be! Mi ez? Mi az? Imre! Imre! Nyugodj! Úristen, semmi baj. Uralom a helyzetet. Nyugodj! Erre vigyázz, vettek el. Jó, vigyázzak! Jó napot kívánok! Vedd ki azt! Csinálj már valamit, Peti! Peti! Veszem! Mit csinálják, veszem? Peti! Mikor berázd! Peti! Ennyi! Köszönjük! Köszönjük, köszönjük! Jó volt! Igen, ezt is külön köszönjük. Sárga, sárga lilium. Ez volt a legjobb eddig. Igen? Most a